Van egy kalapács, csak ezenben meg egy bukósisak. Hát rajta volt ez a bukósisak most a motoron, aztán mondom betolom. Leesett a motornak az üléséről a bukósisak. Hát látszik, hogy leesett, mondom, csak, ugye? Na most ugye, pont arról beszéltünk itt, hogy Béla barátom, hogy ugye ugyanakkor egy esésnél egy ilyen sisak, ugye mire képes, vagy mit tud védni, vagy mit védhet meg a fejünkön ez a sisak, hogyha csak leesik az ülésről, az így eltörik. Úgyhogy most mi csinálunk egy töréstesztet, vagyis hát pontosabban a Béla, ezzel a kalapáccsal, meg ezzel a sisakkal, hogy mégis azért imutáljunk mondjuk egy olyan, mennyivel megy egy babetta, mert ez valamikor a babettások meg a rigás korszakból származik ez a sisak, egy 45 km-es becsapódásnál azért mit véd ez? Úgyhogy ezt ide le is rakom, add ide a kamerát, odaadom a Bélának a célszerszámot, várjál Béla, és akkor most imitáljuk azt a 45 km-es becsapódást, nyugodtan egy határozott mozdulattal, kalapácsot nem elengedve, basszál rá a sisak. Azaz, ugye? Na, hát kérem, tisztelettel, ez egy bukósisaknak tűnő, hát nem is tudom, hogy minek nevezzem. Na, ilyet sisakot, hogyha valaki árul nektek a piacon, akármennyi összegér is, ingyen ne vegyétek át tőle, mert ez biztos, hogy semmit a fejeteken nem fog védeni. Úgyhogy, hát ilyen volt a mi töréstesztünk, aztán majd csinálunk még ezt, aztán nézzetek minket továbbra is. Na, szevasztok!